ez a hang nem kívül szól, hanem benned. Ez a csendem. Szeretettel köszöntelek. Tarts velem erre a légzést tudatosító gyakorlásra, amit végezhetsz napindítóként, vagy elalvás előtt, szünetként egy sűrű nap közepén, vagy bármikor, ha nyugalomra vágysz. Most engedd, hogy a tested megtalálja a legkényelmesebb formáját. Hunyd le a szemed, vagy ha ez nem kényelmes, csak nézz lefelé, zárd ki a vizuális világ zaját. Próbáld meg elengedni a testedben lévő minden feszültséget azzal, hogy ellazítod a szem körüli izmokat, ellazítod az állkapcsod, leengeded a vállaid, finoman megmozgatod a kézujjait, ellazítod a hastájékod. Figyeld meg, hol érinti a tested a földet, vagy a széket. Érezd az érintkezési pontokat, és csak érzékeld, hogy él a tested, hogy itt vagy benne. Most egyszerűen csak kezd el figyelni a légzésed. Egyszerűen csak arra figyelj, hogy milyen érzés fizikailag lélegezni. Anélkül, hogy a légzésed gyorsnak vagy lassúnak ítélnéd meg. Csak lélegezz orron keresztül be és ki, figyelve a kilégzés és a következő belégzés közötti szünetre, majd a következő belégzés vagy kilégzés kezdetére. Egyszerűen csak figyeld a légzésed, ellazítva a tested. Belégzés az orron keresztül, kilégzés az orron keresztül. Belégzés az orron keresztül, kilégzés az orron keresztül. Lélegezz könnyedén, kövesd a légzésed természetes ritmusát. Figyeld meg, hogyan áramlik be a hűvös levegő az orrlyukakon keresztül, és érezd, ahogy a meleg levegő kilép az orrlyukakon keresztül. Érezd, ahogy a hasad minden belégzésnél megemelkedik, és minden kilégzésnél lesüllyed. Könnyedén lélegzel. Érezd minden lélegzeted. Érezd a levegő hőmérsékletét, és tudatosítsd ezeket az érzeteket minden pillanatban. Néhány pillanatra maradj még ebben a csendes jelenlétben. Lélegezd, és érezd, hogy élsz.
Most lassan hozd vissza a figyelmed újra a testedre. Tudatosítsd a teret magad körül. És ha készen állsz, finoman mozgasd meg az ujjaid, és nyisd ki a szemed. És tudd, mindig visszatérhetsz ehhez a pillanathoz. Mindig ott van benned a csend. Köszönöm, hogy velem tartottál. A csendet hangját építjük lélegzetenként. Ha újra keresnél, tudod, hol találsz. Ott, ahol csend van benned.